kb. 23 voltam, amikor bevonulhatott, 43 körül. Hát mivel, hogy 20-ban született. Az igaz. Állítólag igaz. Na, azt számogattam, hogy 40 vagy 6 vagy 47-ben jött haza. Nem tudom. Épp, mert ott utána, ott valami... A 2 évet ott akkor volt vendégszereplésen, akkor 47-ben. Igen, ott tüdőgyuszit szedett össze. Hát ott sofőrködött is. És Pestenben valahogy kilőtték az autót, amivel ment, nem? Valami ilyesmi rémlik. Valami volt, azt tudom, hogy a sofőrködött. Hát, hogy milyen szálló, arról sem tudja, ezt nem tudom, nem emlékszek. De mint valami, úgy rémlem, hogy amikor vége lett a háború, mit utána másnap valamikor akkor esett fogságba valahogy. És akkor vitték el, úgyhogy hát egy jó hosszú menetelés volt. Hát most arra fele, mit tudom, hogy itt elfele, hogy vitték, mit tudom, gondolom, talán vonattal, vagy nem tudom, vagy nem hiszem, hogy végiggyalogoltatták őt, tehát az Fekete-tengeren mentek át valami, szóval volt végig Novo valami. Nem tudom, Szibériába jutott, ez szerintem, vagyis nekem olyan én emlékem. Valami Novosibirsk, vagy valami ilyesmi. A Fekete-tengeren hajókázott, ez biztos. Az arcát azt lőtték keresztül. Mi van? Igen. Ha? Mi? Azt nem láttad, az arcán volt ott mindig ott szőzsben volt, ott lőtt. Aztán én ezt nem tudom. Hát, Nem hallottam. Jó. Már megértem ennyi napot. hát most... most meg nem írtam, most a Babony Zoli. Itt az arcok közepén volt egy ilyen bemélyedés. Jó. Hát ha van olyan kép van közül, akkor néve hátul látszik rajta. A másik, a háborúról azt mesélte a fogságról, hogy ugye igen nagy volt az éhínség, de akkor is a kenyeret elcserélte cigarettára, mert hát ez fontosabb volt. Az, hogy ott voltak valahol, és volt valami hús, aztán nem kaptak belőle, és akkor loptak a ruhájuk alá, dugták el, aztán titokba sütötték meg, úgy ették meg. Ez a fogságban volt. És egészséges kaja volt ottan, csallánleves, meg répa, marharépából leves. Hát nagyon sok mindenen keresztül ment. Mikor megjött a fogságból, 5 forint gyógysegélyt kapott. Aztán abból vett egy trampetli pálinkát, meg egy doboz cigarettát. Én egyet tudok mondani a Lajos bácsiról. Jó magas ember volt. Olyan belát, mint a kisebbik fia. Egyet tudok mondani, az később tudtam meg, hogy a hadifogságban volt meg, amikor hazért el voltak fagyva a lábai. Amikor mi még fiatalok voltunk, 8-osok, nem is talán 8-osok, 7-esek, elmentünk nyári gyakorlatra az erdőre. Hát nem az erdőre, hanem mentünk nyári gyakorlatra. Volt egy ilyen fiatal mérnök, kivitt bennünket az erdőre, hogy akkor ez a feladat, ki kell ott ganyézni a... Bocsánat, nem azt ültettek? Hát amit még, ami az erdőben nem oda való volt, ilyen bokrokat, stb. Ki kellett vágni. De ugye azt se tudtuk, hogy hova megyünk ki, reggel kivittek bennünket 6 órakor, hát kaja is elég volt nálunk, mert nem mondták, hogy vinni kell, víz meg egyáltalán nem volt nálunk, csak minimális volt. De mondtuk ennek a mérnökembernek, hogy azért illene egy kis vizet, hogy menjen el, autóval volt, hozzon nekünk egy kis vizet, mert szomja van ott.
Hát azt mondta, hogy oldjuk meg. A Lajos bácsi az ilyen mezőr volt, és óra 2 vagy 3 óra volt, pont arra jött. És akkor mondta, hogy gyerekek, mi a baj? Nem mondtuk neki, hogy az a baj, hogy ide kihoztak bennünket, ez a fiatal ficsúr nem volt hajlandó nekünk vizet hozni. Akkor a Lajos bácsi elindult, hát a víz azt talán 5 kilométerre volt odébb. Rossz lábával elindult, és hozott nekünk vizet, nem hatunk szolgálni. Ilyen ember volt. Ugye az a mérnök ember, az a fiatal gyerek autóval, meg le se szól bennünket. Lajos bácsi meg képes volt a rossz lábával elballagni, és gyalogott 3-4 órát, hogy hozzon nekünk vizet. Ezt tudom mondani. Ő tudta azt, hogy milyen a háború, tudta azt, hogy milyen a fogság, hogy nélkülözni kell, és tudta azt, hogy a gyerekeknek, hogyha nélkülök, akkor mit jelent, hogy ő nem kötelesség, ő neki oda vizet kell vinni, azt tudja rajtunk segíteni. Hát pedig köpni nyárni nem tudtunk, tényleg annyira szomorúsak voltunk. Mert az ember meg ember között ez a különbség. Aki tudja azt, hogy ha nélkülöznöm kell, meg fogságban vagyok, meg akármit csinálnak velem, akkor is túlélem, és akkor is segítem a fogságban levő társimat, mert nyilván segítették egymást, hogy túléljék. Meg az ember között mi a különbség? Aki leszarja a többit, ez a különbség.